Jó estét kívánok! Ez az Esti Közelkép, a Debrecen Televízió közéleti műsora. Tovább bővül a belvárosi sétálóövezet. Szerdán kezdődik a Dósa-Nádor tér átépítése, megújítása. Ennek során új közösségi tér, zöld környezet és újabb autómentes belvárosi övezet jön létre. Hogyan alakul át a tér? Mik a fejlesztés fontosabb elemei? Hogyan változik majd a közlekedés? A részletekkel érkezett a stúdióba Kun András, városi főkertész. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Főkertész úr, holnap reggel egész pontosan mikortól kerülnek ki a táblák, hogyan változik meg a város élete, ez a parkolási rend, ugye, rendszer, az megszűnik. Valóban. Holnap reggel viszonylag korán kikerülnek a táblák, amik segítenek abban, hogy az új forgalmi rend miként változik, és 8 óra után nem sokkal átadjuk a munkaterületet a vállalkozónak, aki azt követően el is kezdi a felvonulási munkálatait, azt jelenti kerítést fog építeni, organizációs konténereket telepít, hogy csütörtökön már tudjanak munkagépeket is fogadni, és el tudják kezdeni a tényleges munkavégzést. Ennek a térmegújításnak melyek lesznek a fontosabb elemei? Mi fog változni? Most ismertünk egy Dósa-Nádor teret, miért fogunk megismerni néhány hónappal később? Én ezt kicsibe ahhoz tudnám hasonlítani, amit a 2000-es évek végén történt a Kossuth térrel. Rá se fogunk ismerni, és pár év viszonylatában el se fogjuk tudni képzelni, hogy itt jobbra-balra keresztül kasoló autók és buszok közlekedtek. A Dósa-Nádor térrel nem egy belvárosi aszfaltos parkoló fog az eszünkbe jutni, hanem a városnak egy zöld és élettel teli sétálóövezet. Milyen növények kerülnek ki, milyen attrakciókat álmodtak oda? Szerintem a legnagyobb attrakció az, hogy lesz egy nagy nyílt gyalogosoknak, turistáknak, pihenni vágyóknak alkalmas tér. Ezt mindenféle térattrakciókkal egészítjük ki. Lesz egy nagy zöld felület, ez is legközelebb az emlékedben van, csak mindenhol máshol szinte csak virágágy és cserje van, vagy sövény. Lesz egy nagy vízjáték a tér közepén, amin átszaladható, tehát burkolatból fognak felspiccelni a fúvókák. Lesz egy mindig virágzó virágágyás, és maga a Csapó utcán is lesznek olyan zöld felületek, ami az egészet megszelídítik, és nem egy városi aszfaltos utca lesz, hanem egy zöld felületekkel, és persze egy mindig virágos virágpiaccal lesz szegélyezve. Mekkora területet érint az átépítés? Az átépítés az kicsit több, mint 11 ezer négyzetmétert érint, és ebben a Csapó utca déli térfala mellett lévő virágpiac is megújul, tehát új virágárosító fedett, nyitott árusítóhelyek lesznek, tehát ami eső és nap ellen védi a virágárusokat, lesz egy-két fix pavilon is, ami zárható is. Ezeknek lesz vízvételi helye, szennyvíz kifolyója, tehát ahova a virágnak a vödreit ki tudják önteni, tehát azt se kell ilyen furcsán a csatornába leönteniük. Maga a zöld felület több mint 8 orosára nő. Ha ez még hozzáveszünk, a jelenlegi zöld felület az túlnyomó és kavics, akkor azt jelenti, hogy szinte csak zöld felületet fejlesztünk ezekből. A vízjáték az is egy elég különleges, mert a föllövő vízsugárnak mindig változik a képe, tehát hol egy tölcsér lesz belőle, hol egy egyenes sugár jön föl, hol egy kúp alakú, és ez folyamatosan változik, ehhez a fény is változik. Akkor ez egy új attrakciója lesz, igen, mondhatjuk Debrecennek. Na de amíg idáig eljutunk, addig közlekedni is kell a környéken. Az hogyan változik meg holnaptól? A legfontosabb, hogy a Kossuth utcáról nem lehet behajtani balra a Sas utcába. Akkor megszokásból senki ne vezessen holnaptól. Senki ne vezessen arra. Egyrészt, mert ott valószínűleg a bontás és az építésnek a teherautóival fog találkozni. És ami még fontos, hogy a
Sas utca és a Kiskörút között a buszsávban számítani kell arra, hogy a buszokkal azonosan szembe közlekedhetnek nagy teherautók. Ugye ne jegyen meg tőle senki, ez csak és kizárólag az építés idejére és az építési forgalomnak megengedett külön engedéllyel. Hogyan lehet, ha ez az átjárási lehetőség megszűnik holnap reggeltől, hogyan lehet megközelíteni az ott lakóknak, üzlettulajdonosoknak, számos iskola, közoktatási intézmény is van a környéken? Itt két megoldás lehetséges. Az egyik, hogy a fórum áthajtón keresztül lehet behajtani, és azzal lehet ott elérni mind az iskolákat, mind az üzleteket. De különösen az iskoláknak segítünk azzal, hogy a Péterfia utca legvégén, ott a Kálvin téren az iskoláknak kialakítunk kiszállóhelyeket, tehát ott a szülők megállhatnak, kiszállhat a gyerek, és utána továbbhajtanak, viszont ott nem lehet megállni, de gondolunk a megállásra is, tehát akinek kisebb gyereke van és be akarja kísérni közvetlenül az iskolához, nekik is kialakítunk kimondottan az iskoláknak dedikált parkolóhelyeket. Itt most, ha jól emlékszem, a Dósanádó téren 179 várakozó hely szűnik meg, de a Széchenyi utcán ott van egy megoldási lehetőség. Igen, ott tavalyi évben egy 300 férőhelyes parkolót alakítottunk ki, ahol ugyanazokkal a kondíciókkal, mint a Dósanádor téren meg lehet állni. Ez vonatkozik a Dósanádor térre érvényes bérletekre is. Mit lehet tudni, mikorra kell elkészülnie a kivitelezőnek, meddig kell erre az átmeneti időszakra felkészülnie a szülőknek, ott lakóknak, környéken dolgozóknak? A kivitelezőnek 4 hónapja van a munka elvégzésére. Mi azt ígértük korábban is, hogy itt a Virágkarnevára már használatba vehetőt a tér. Az ön véleménye szerint szakmai szemmel, ugye Debrecen zöld város, modern város, hogyan fog átalakulni ezzel a fejlesztéssel? Ha jól emlékszem, úgy fogalmazott, hogy egyfajta szövetes térszervezés jön létre? Igen, ezáltal tovább hízik a belvárosi sétálómag, ami azt jelenti, hogy eddig volt egy észak-déli tengelyű sétálózón, amiről volt egy-két csák kifele, a Csapó utca, Simonfi, ami sétáló utca volt, de igazából nem volt egy összezáródó szövet, ezért használtam ezt a szövet szót, mert így igazából már létrejönnek olyan tömbök, amik teljes egészében sétálóvezettel vannak körbevéve. Utcabútorokról lehet tudni valamit? Lesznek utcabútorok is, kényelmes padok, lesznek nagy virágtartó dézsák, növénytartó dézsák, gondoltunk a gyerekekre is, lesznek ilyen mini játszótérszerű elemek, tehát hogyha mondjuk valaki ott gyerekekkel szeretné a téren lenni, akkor a gyerekek is jól fogják érezni magukat, még a szülők beszélgetnek, vagy megisznak egy kávét. Hát akkor csak ezt a 4 hónapot kell kibírnunk, és utána kapunk egy vadonatúj belvárosi zöldövezetet. És senki ne vezessen, ugye? Még egyszer azt hiszem, hogy ez a legfontosabb a holnapi napra vonatkozóan, hogy mindenki nézze a táblákat, igen, a tereléseket, figyelje a munkásokat, gondolom, hogy azért ők is segítenek majd itt a kezdeti időszakban. Igen, mindenkinek a odafigyelését és a türelmét kívánja. Kun András, nagyon szépen köszönöm, hogy mindezt elmondta. Köszönöm szépen. Pénteken kezdődik és 3 napon át tart a 11. Debreceni Mangalica Fesztivál. A főtéren ezúttal is az ország minden pontjáról ideérkező tenyésztőkkel, őstermelőkkel találkozhatnak majd az érdeklődők. Mennyire ismerjük, szeretjük a mangalica termékeket? Mit jelent a szervezők számára az úgynevezett fair trade mozgalom? Milyen szerepe van a mangalicának a hazai húságazaton belül? Egyebek mellett erről is szó lesz a következő percekben. Vendégeim Tóth Péter, a Mangalica Tenyésztők Országos Egyesületének elnöke, és Vég Attila cégvezető, a fesztivál főszervezője. Jó estét kívánok, uraim! Jó estét! Jó estét! Tiszteletem! Elnök úr, ez már a 11. rendezvény. Ha egy kicsit visszatekintünk 10 évvel ezelőttre, akkor milyen trendek voltak? Akkor mi van most? Hogyan alakultak a tenyésztési számok? Akkor mi a helyzet jelenleg?
Hát igen, ugye tudni kell, hogy azért Debrecen nekünk azért is kedves, hiszen a mangalica tenyésztésnek az elmúlt 30 éve a reneszánsz a városhoz kötődik. Tehát a fajtát 1991-ben itt sikerült az utolsó pillanatban megmenteni a kihalástól. Debrecenikum. Tulajdonképpen Debrecenikum, tehát a mostani mangalica állomány teljes egész az egész világban valamilyen szinten debreceni kötődésű, hiszen a Mangalica Tenyésztők Országos Egyesületének is a székhelye Debrecenben van. A legnagyobb tenyésztők a környéken működnek, és hát a Debrecen Egyetem tudásbázisán futottak ezek a programok mindig is. Ugye 2010 tavasza volt az első vidéki mangalica fesztivál, addig csak Budapesten tartottunk néhányat, és hát alapvetően az elmúlt évtized az hát visszaigazolta a legpozitívabb várakozásainkat. Tehát igenis van igény ezekre a prémium termékekre. A lakosság, ilyen értelemben egy vidéki nagyváros lakossága is fogékony a hagyományos magyar ízekre, és keresi a minőséget. Tehát alapvetően megkeresi azt a közvetlen kapcsolatot, hogy itt ugye a tenyésztők és a tenyésztők által levágott sertéseknek a saját maguk által gyártott termékei vannak jelen, hogy ez a közvetlen kapcsolat, ez kell. Ezt 2010-ben még csak sejthettük. Ma már azért 2020-ban, 11 fesztivál után biztosak vagyunk benne, hogy ez egy jó ötlet volt, az élet bennünket igazolt. Talán az ilyen fesztiválok nélkül nem is lenne annyira stabil a mangalica tenyésztés, mert ez segített ahhoz, hogy úgy több lábra álljon ez a szektor, hogyha gyakorlatilag komolyabb kihívás, probléma éri esetleg nagyüzemi oldalról, vagy export oldalról, akkor éppen a lokális helyi fogyasztás az kisegíti a tenyésztőket, úgyhogy ezt az irányt szabtuk 2010-ben, és hát erről az útról nem is kellett letérni, hiszen minden évben azt tapasztaljuk, hogy már-már ez egy hagyományos rendezvényé vált. Mangalica állomány hogy néz ki ma Magyarországon? Hozzávetőleg egy 9000 darab koca van. Ez 2010-ben is valahol egyébként ennyi lehetett. Azóta volt egy kicsit több, és akkor kevesebb is, ilyen pár ezer darabbal ez úgy ingadozik. Talán a változás inkább egyrészt a minőségben érezhető, tehát azért őszintén be kell vallanom, hogy azért ez 2005-10-ben még azért gyerekcipőbe járt. Tehát úgy kellett rábeszélni a őstermelőket, hogy álljanak össze, jöjjenek el, tegyék ki a portikájukat. Akkor talán még akadtak olyan termelők is, akik talán nem csinálták tökéletesen. Már a 10 év éppen a fesztiváloknak a visszajelzése és a tapasztalata, ez minden gazdasági visszahatása azt eredményezte, hogy ma már csak jók vannak. Tehát azt lehet mondani, hogy aki ma mangalica termékkel a piacon van, az egyébként az mind nagyon jó. Nagyon nehéz rangsort állítani ma már a termelők vagy a portékok között. Igazából egyéni ízlés kérdése már, hogy kinek a kövészdoli féle kolbász, vagy kinek a rózsapéter, vagy kinek akár a dunántúli ízvilág tetszik jobban. Tehát ilyen értelemben brendesítették is a vevők, tehát nagyjából tudják is, hogy kitől veszik, de egy jó minőségi előrelépés következett be. Cégvezetőként, szervezőként, ha visszatekint, ön mit lát? Miben látja a fejlődést? Hát ugye Debrecenben 11. alkalommal vagyunk, de összesen ez a 41. fesztiválunk, amiből Budapesten is már 13 történt, és annak idején, amikor ezt elkezdtük, fogalmunk se volt. Azt éreztük, hogy szükség van erre, hiszen akkor is volt egy nehéz időszak a mangalica tenyésztőknek, és már az első esemény olyan eredmény mutatott, olyan siker volt, hogy nyilván azt látni lehetett, hogy ezt folytatni kell, és nagyon hamar kiderült, hogy vidéki nagyvárosokba is érdemes ellátogatnunk. Ugye ebből keletkezett az első időben a Debreceni Fesztivál, ami a vidéki sorban a legnagyobb, tehát Budapest után a második legnagyobb ilyen esemény, és hát aztán ezt követték egyéb vidéki helyszínek, de egyértelműen látjuk, hogy az a cél, amit annak idején kitűztünk, az jól működik. A tenyésztők itt vannak, közvetlenül találkoznak a vevőkkel, beszélgetnek velük, a vevők ki tudják őket választani, pont azok alapján, amit a Péter az előbb említett, ugye kinek milyen ízlése van, azt a tenyésztőt választja, és aztán ez számunkra kiderül, hogy egész évben tartják is a kapcsolatot. Tehát ha valakinek elfogy a fesztiválon vásárolt termék, akkor most már a tenyésztők is eljutottak oda, hogy valamilyen úton, módon, ha az budapesti is a vevő, akkor eljuttatják hozzá, úgyhogy ez nagyon jól működik évközben is. Mennyire ismerjük, szeretjük a mangalica termékeket, kolbászt, húst? Hát alapvetően nekem a saját személyes megfigyelésem az, hogy a magyar ember kifejezetten ezekre a termékekre vevő,
tehát az ízes, paprikás, fokhagymás, klasszikus, füstölt ízek azok nagyon jól működnek. Az én környezetemben is rengeteg ember van, aki tudja, hogyha egy-egy ilyen helyszínre megyek, kapom a rendeléseket, hogy honnan mit kell vinni. Tehát alapvetően ezzel így semmi baj nincsen, de az is biztos, hogy évről évre ebbe lehet nyilván a tenyésztőknek is fejlődni, és bizony látszik is, hogy ők próbálják követni az aktuális trendeket, esetleg már kisebb mennyiségeket gyártanak, vákumfóliáznak olyan termékekből, amiből mondjuk egy egész sonka egyszerre egy családnak nagyon sok lenne. Látszik, hogy próbálnak teljesen jól együttműködni az aktuális piaci trendekkel, úgyhogy szerintem ezekkel így semmi baj nincs, és jól működik. A magyar mangalica termékeknek tudjuk azt, hogy mennyi százaléka kerül exportra, mennyit eszünk meg itthon? Hát alapvetően én azt gondolom, hogy a legtöbb, ami itthon fogyasztásra kerül, azok a száraz áru, tehát a kész termékek, amiket a tenyésztők elkészítenek. Természetesen forgalomba kerül a tőkehús rész is, de elsősorban azok inkább az éttermek. Ma már nincs maramire való étterem, aki egy kicsit is komolyan gondolkozik, akinek az étlapján ne lenne legalább egy mangalica alapanyagukból valamilyen fogás. Tehát ez természetesen nagyon jól működik. Egyébként vidéki éttermekben, de elsősorban a budapesti komoly nagy fine dining éttermek már egy lépést sem tesznek mangalica fogás nélkül. És egyébként pedig hát ezek a prémium hentes kategória, ugye, ahova a drága marhahúsok és egyebek vannak, ott természetesen jelen vagyunk, hiszen azt ne hallgassuk el, hogy a mangalica hús, a mangalica termékek a prémium kategóriába tartoznak a mai időszakban már. Elnök úr, ott van már a mangalica hús azon a bizonyos megfelelő magas polcon, ahová szánják, és ha már minőségről beszéltünk, mit jelent pontosan az, hogy minőség? Más teszik egy mangalica, vagy mást kell ennie egy mangalicának, mások a tartási körülmények, mint egy hagyományos sertésé? Hát a első kérdésére a válasz az, hogy jó úton járunk afelé, hogy ott legyen. Tehát azért ma tényleg azt látjuk, hogy tényleg Budapesten is a vidék meghatározó fine dining éttermeiben van mangalica étel. Ez részévé válik a fine dining kultúrának is, illetve külföldön is átütő sikereket ér el. Tehát fontos kihangsúlyozni ugye Debrecen város szerepét ebben. Az utóbbi két évben történt egy radikális változás a mangalica tőkehús előállításban és exportban, mégpedig az, hogy a exportra vágott mangalicáknak a feldolgozása az Debrecenbe került át, korábban Dunántúlon volt egy nagy üzemben, és ma Debrecenből kerülnek Hongkongba, Ázsia legjobb helyére, akár Kanadába, vagy ugyanúgy Németországba, Svédországba, Angliába, fine dining éttermekbe azok a húsok, amelyek olyan állatokból származnak, amelyeknek a másik feléből készülnek ezek a termékek, amelyeket itt a piacon meg lehet majd venni. Tehát igen, minőségi termékké vált, és a tőkehúst éttermekben, a száraz árut pedig gyakorlatilag ilyen vidéki piacokon, vagy pedig különböző delikát boltokban lehet venni. A minőség. Igen, számunkra a minőség az egy fantasztikus ízélményt jelent. Tehát nem az a minőség, hogy sokat eszünk, hanem az a minőség, hogy finomat, jót. És a mangalicának a sikerének a titka egyébként nagyjából ennyi, hogy sokkal finomabb az íze, mint a többi sertésnek, vagy akár a többi húsnak is. Ennek az oka egyébként többek között az a természetes takarmányozás is, ami a Mangalica Egyesület tagjai között, hát egyrészt kötelező, másrészt meg egyébként is alapban ez van, de ehhez egy félszabad tartás, szalmás, almon nagy csoportokban ilyen, mondjuk úgy, hogy állatbarát, mangalicabarát körülmények között nevelkednek az állatok, és hát persze az ellenőrzött mangalica genetika is kell a háttérbe, amit pedig az Egyesület szavatol. Magán a fesztiválon milyen programok lesznek? Ha jól tudom, akkor a kóstolás az csak egy a sok közül. Hát igen, nyilván kóstolni mindenhol lehet, és arra törekszünk ilyenkor, hogy a lehető legszélesebb paletta megkóstolható legyen a mangalica termékekből. Természetesen helyben is el lehet fogyasztani az elkészült ételeket. Elég komoly színpadi programmal készülünk, amiből kiemelném a péntek esti koncertet, amit mindenki figyelmébe ajánlok a Kerekesben, de végre nagyon nehezen sikerül összejönni, mert nagyon elfoglaltak, de végre találtunk egy közös időpontot, úgyhogy pénteken egy hatalmas Kerekesben koncert lesz, amire mindenkinek felhívnám a figyelmét, de természetesen a szokásos programjaink, az élőállat kiállítás és a piactér, ahol a mangalica termékeken ki
kívül mindenféle egyéb jó minőségű magyar élelmiszereket is meg lehet vásárolni, ez természetesen ugyanúgy jelen van, mint eddigben, minden évben. Letelt az időnk, de a fekete mangalicát majdnem elfelejtettem. Mi történt a fekete mangalicával? Hát az a fejlemény van, hogy a Mangalicatenyésztők Országos Egyesülete 25 éves munkáját siker koronázta, tehát egy történet, amely Debrecenből indult 25 évvel ezelőtt. Dr. Szabó Péter, most már nyugalmazott titkárunk, egyetemi docens, Agrár Egyetemen volt tanárom, kezdeményezésére, aztán az egyesület felkarolta, és a magyar kormány segítette, aminek eredményeképpen ma már nem három mangalica fajta, hanem négy van, tehát egy védett őshonos fajtával több van a világon, és egy olyan világban, ahol eltűnnek fajták, csökken a biodiverzitás, Magyarország azzal büszkélkedhet, hogy van egy új fajtája. És ebben a debreceni tenyésztőknek, a debreceni közegnek, az egyetemnek, illetve általában az egyesületnek azért a szerepe erős, és ezeket a fekete mangalicákat most itt Debrecenben élőben meg is lehet nézni, tehát most már nem három színt lehet látni mangalicából, hanem négyet. Nagyjából ennyi a történet. Elnök úr, főszervező úr, köszönöm szépen, hogy mindezt elmondtál. Eddig tartott ma az esti közelkép, köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!